Atyaig, milyen rend van? Mi ez a tisztaság? Te ebédet is készítettél? Aha. Mi van, édeslányom, nem volt internet? Aj, de anya, a froszta olyan, mint az otthon főzött ételek. Mégis egyszerű elkészíteni. Nagyon felkészült vagy, na de mi az igyekezet célja? Anya, várjál, még nem fejeztem be. Oké. Anya, a froszta halrudak 100% halfiléből vannak, adalékanyagmentes MSC tanúsítvánnyal. De hadd halljam, mennyi pénz kell? Nem kell, anya, inkább kóstold meg. Anya, átmehetek a Martinhoz. A Martinhoz? De este 8-ra itthon legyél. Persze, jó étvágyat, puszi! Csá, Martin, akkor megy.